bőjt 5. vasárnapján, Judika vasárnapján, ahogy már ezt a múlt hónapban elindítottuk, szeretnénk a 3. vasárnapot közös magyar és német nyelvű istentiszteletként együtt ünnepelni. Liebe Mitchristen, ich darf Sie auch im Namen unseres Pfarrers Jen Welsmann recht herzlich zu dieser Sonntagsgottesdienst begrüßen. Es ist der 5. Passionssonntag. Wir stehen also kurz vor Ostern, kurz vor der Karfreitag. Der Sonntag trägt den Namen Judika. Gott schaffe mir Recht. Der Menschensohn ist nicht gekommen, dass er sich Matthäus dienen lasse, sondern dass er diene und sein Leben zu einer Erlösung für viele. Az énekeket úgy raktuk ki, hogy nekem egy jobb oldalra kerültek egy szemben álló, vagy bocsánat, bal oldalra a magyar énekek, a jobb oldalra pedig a német énekeskönyv énekei. Isten tiszteltünket az evangélius magyar énekeskönyv 198-as számú énekének elénekelésük kezdjük. Thank
Ítélj meg, Istenem, és ments meg engem, mert Te vagy oltalmazó Istenem. Küldd el világosságodat és igazságodat, azok vezessenek engem. Vigyenek be hajlékodva, hogy magasztaljalak Téged, Istenem. Wir hören den Psalm 43. Gott, schaffe mir Recht und führe meine Sache wieder das unheilige Volk und errette mich von den falschen und bösen Leuten. Denn du bist der Gott meiner Stärke, warum hast du mich verstoßen? Warum muss ich so traurig gehen, wenn mein Feind mich trennt? Sende dein Licht und deine Wahrheit, dass sie mich leiten und bringen zu deinem heiligen Werk und zu deiner Wohnung. Dass ich hingehe zum Altar Gottes, zu dem Gott, der meine Freude und Wonne ist, und dir, Gott, auf der Harfe danke, mein Gott. Was betrübst du dich, meine Seele, und bist du so unruhig in mir? Harre auf Gott, denn ich werde ihm noch danken, dass er meines Angesichts Hilfe und mein Gott ist. Imádkozzunk! Megvalom és bánom, irgalmas Istenem, hogy sokszor szeretetlen voltam embertársaimhoz, pedig tudom, hogy megváltom, önmagát adta értem. Ne engedd, hogy kárba vesszen rajtam megváltom áldozata. Nevelj igaz szeretetre az Úr Jézus Krisztusért. Amen. Auf allen vielen Wegen. Dein Wille ist geschehen auf allen vielen Wegen, die du mich geführt hast. Ich danke dir, dass ich nicht allein gegangen bin, auch wenn ich selten das Ziel wusste und ihren Sinn begriff. Dein Wille ist geschehen an den Tagen, an denen ich glücklich war und an den Tagen, an denen alles in Gefahr geriet. Dein Wille ist geschehen auch in den dunklen Tagen des Elends und der Angst. Ich danke dir, dass du mich hindurchgeleitet hast bis auf diesen Tag. Ich danke dir und vertraue mich deinem Willen an. Amen. Bőt, 5. vasárnapjának, Kritika vasárnapjának, oltár előtt felolvasáskor kijelölt új szövetségi evangélium igéjét olvasom János evangéliumából, a 8. fejezetből, a 48. verstől a következőképpen felállva hallgassuk is igéjét. Azután így szóltak hozzá a zsidók: vajon nem jól mondjuk, hogy samáriai vagy te, és ördög van benned? Jézus így válaszolt: bennem nincsen ördög, ellenben én tisztelem az én atyámat, ti pedig gyaláztok engem. Én nem keresem a magam dicsőségét, van, aki keresi, és ő majd ítéletet mond. Bizony, bizony mondom néktek, ha valaki megtartja az én igémet, nem lát halált soha. A zsidók ezt mondták neki: most már tudjuk, hogy ördög van benned. Ábrahám meghalt, a próféták is meghaltak, te pedig azt mondod, ha valaki megtartja az én igémet, nem ízleli meg a halált soha. Te nagyobb vagy atyánknál, Ábrahámnál, aki meghalt. A próféták is meghaltak. Kinek tartod magadat? Jézus így válaszol: ha én dicsőíteném magamat, a dicsőségem semmi volna. Az én atyám az, aki megdicsőít engem, akiről ti azt mondjátok, hogy a ti istenetek. Pedig nem ismeritek őt, én azonban ismerem. Ha azt mondanám, hogy nem ismerem, hozzátok hasonlóvá, hazuggá lennék, de én ismerem őt, és megtartom az ő igéjét. Ábrahám, a ti atyátok újjongott azon, hogy megláthatja az én napomat, meg is látta, és örült is. A zsidók erre ezt mondták neki: 50 éves sem vagy, és láttad Ábrahámot. Jézus így felelt neki: bizony, bizony mondom néktek, mielőtt Ábrahám lett volna, én vagyok. Erre köveket ragadtak, hogy megkövezzék, de Jézus elrejtőzött és kiment a templomból.
Evangelium nach Johannes Kapitel 8. Jesus und Abraham. Die Zuhörer erwiderten: Wir hatten doch recht, du bist ein Samariter und bist von einem bösen Geist besessen. Ich bin nicht besessen, sagte Jesus, ich erweise nur meinem Vater Ehre, aber ihr verachtet mich. Ich suche keine Ehre für mich selbst, ein anderer sucht sie und er ist der Richter. Ich versichere euch, wer sich nach meinem Wort richtet, wird in Ewigkeit nicht sterben. Da sagten sie: Jetzt sind wir sicher, dass ein böser Geist aus dir spricht. Abraham starb, die Propheten starben, und du sagst, wer sich nach meinem Wort richtet, wird in Ewigkeit nicht sterben. Unser Vater Abraham ist tot. Du willst doch nicht etwa behaupten, dass du mehr bist als Abraham? Auch die Propheten sind gestorben. Für wen hältst du dich eigentlich? Jesus antwortete: Wenn ich dich selbst ehren wollte, hätte diese Ehre keinen Wert. Mein Vater ehrt mich, von dem ihr sagt, er sei euer Gott. Ihr habt ihn niemals gekannt, ich aber kenne ihn. Ich wäre ein Lügner wie ihr, wenn ich behauptete, dass ich ihn nicht kenne. Ich kenne ihn und gehorche seinem Wort. Euer Vater Abraham freute sich darüber, dass er mein Kommen erleben sollte. Er erlebte es und war glücklich. Da sagten sie zu ihm: Du bist doch keine 50 Jahre alt und willst Abraham gesehen haben. Jesus erwiderte: Ich versichere euch, bevor Abraham geboren wurde, war ich schon da. Da hoben sie Steine auf und wollten ihn töten. Aber Jesus verbarg sich vor ihnen und verließ den Tempel. Amen. Magasztaljuk a Szent Háromság egyigaz Isten, mondjuk el együtt az apostoli hitvallást. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, ami Urunkban, aki fogantatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Pontius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették. Alá szállt a poklokra, harmadnapon feltámadt a halottak közül, fölment a mennybe, ott ül a mindenható Atyaisten jobbján, oda jön ítélni élőket és holtakat. Hiszek Szentlélekben, hiszem az egyetemes közszentegyházat,
annak is a 18. fejezetéből a 20. versen a következőképpen felállva hallgassuk Isten igéjét. Azért ezt mondta az Úr, mivel már igen sok a jajkiáltás Sodoma és Gomora miatt, és vétkük igen súlyossá vált, lemegyek, hogy megnézzem, vajon csak ugyan a hozzám fölhatolt jajkiáltás szerint cselekednek-e, vagy sem. Tudni akarom, mondta az Úr. Amikor a férfiak megfordultak és elindultak Sodoma felé, Ábrahám még ott állt az Úr előtt. Hozzálépett Ábrahám, és ezt kérdezte: vajon elpusztítod-e az igazat és a bűnössel együtt? Hát, ha van 50 igaz ember abban a városban, akkor is elpusztítod és nem bocsátasz meg annak a helynek azért az 50 igazért, akik ott laknak. Távol legyen tőled ilyen tény, hogy megöld az igazat a bűnössel együtt, és úgy járul az igaz is, mint a bűnös. Távol legyen tőled, vajon az egész föld bírája nem tenne igaz ítéletet. Az Úr így felel: ha találok Sodoma városában 50 igazat, megkegyelmezek értük az egész helyre. Ábrahám úrból megszólalt: tudom, merész dolog, hogy szólok azért Uramnak, bár én csak kon és hamu vagyok, de ha 50 igaznak 5 híja lesz, elpusztítod az 5 miatt az egész város. Ő így felel: nem pusztítom el, ha találok 45-öt. Ismét szólt hozzá, és ezt kérdezte: hát, ha 40-et találsz? Az Úr így felel: nem teszem meg 40-et. Ne induljon fel azért, Uram, az Úr, hogy beszélnek, szólt Ábrahám, de hát, ha csak 30 található ott. Ő így felel: nem teszem meg, ha találok 30-at. Ábrahám ezt mondta: tudom, merész dolog, hogy szólok azért Uramnak, hát, ha 20 található ott. Ő így felel: nem pusztítom el 20-ért sem. Ábrahám ezt mondta: ne induljon fel azért, Uram, hogy még egyszer szólok, de hát csak 10 található ott. Ő így felel: nem pusztítom el a 10-et. Amint az Úr bevégezte beszélgetését Ábrahámmal, eltávozott, Ábrahám pedig visszatért lakóhelyére. Ez Isten igéje. Amen. Sage es weiter. Sag es leise weiter, sag allen, die dich fürchten. Sag leise zu ihnen: fürchtet euch nicht, habt keine Angst mehr, Gott ist da. Er kam in unsere Welt, einfach, arm, menschlich. Sucht ihn, macht euch auf den Weg. Sucht ihn nicht hinter den Sternen, nicht in Palästen, nicht in Schaufenstern. Sucht ihn dort, wo ihr arm seid, wo ihr traurig seid und Angst habt. Da hat er sich verborgen, da werdet ihr ihn finden, wie ein Lichtschein im Dunkeln geströmt. Wie eine tröstende Hand, wie eine Stimme, die sagt: fürchte dich nicht. Amen. Foglaljuk el helyüket. Ünneplő gyülekezet, testvérem, az Úr Jézus Krisztusban jutnik a vasárnapján, 5. vasárnapján, ítélet vasárnapján. Egy egészen érdekes, izgalmas igye kerül elé Mózes első könyvéből. Ha még emlékszünk pár perccel ezelőtt felolvastuk a szakaszra, akkor egészen különleges élethelyzetben találhatjuk magunkat, mintha csak elutaztunk volna most együtt valamelyik arab országba, és arab piacon lenni, ahol az emberek megy a nyüzsgés forgás, ahol alkudoznak egymással az eladók és a vevők. Alkudoznak egymással, hogy a vevő valami jobb árért kaphassa meg mindazt, ami számára fontos, amit ő kinézett, amit meg szeretne vásárolni. Teljes mértékben ez a lelkület van emögött is, tehát több ezer éves keleti történet mögött is, Ábrahám imádsága mögött, Szodoma és Gomora története mögött is, hisz több Biblián kívüli és nem csak keresztény és zsidó kultúrában nagyon is fontos
helyet foglal el Sodoma és Gomorának a története, példázata. Ábrahám könyörög Sodomáért, azért a városért, ami már akkor is méltán híres volt, magát a nevét is megfelelően használták ahhoz a parázatsághoz, a túlfűtött szexualitáshoz, amit maga a város képvisel. Mégis Ábrahám könyörög az Istenhez, sőt, párbeszédbe elegedik az Istennel, vitatkozik vele, sőt, mint egy piacon valóban alkudozik a városért. Megvan ennek a megfelelő lelkületének a történetnek, és az alkudozásnak is, mint a manapság is egy távol-keleti piacon, megvan a jelentősége. Hisz alkudozás nem csak arról szól, hogy valamit olcsóbban megkapunk a piacon, az alkudozás arról szól, hogy számomra a vevőnek fontos az, amit meg szeretnék venni. Nem csak oda dobom a pénzemet, nem csak elveszem, ami nekem kell, hanem megdolgozom érte, valóban verbálisan megdolgozom érte, fontos nekem az, amit meg szeretnék venni egy piacon. Ábrahám számára is fontosak az emberek. Fontos Sodoma. Fontos, hogy valamiképp megmaradjon ez a város, és tudjuk, hogy Lót és családja miatt, de valóban mer az Istennel alkudozni. És azt gondolom, és ez a történet világosan, szépen leírja, hogy az Istennek tetszik ez. Az Istennek nagyon tetszik az, hogy merjünk vele vitába szállni, merjünk vele úgy beszélni, mint egy számunkra fontos emberrel, akinél valami nagyon értékes, nagyon fontos van, amit meg szeretnénk szerezni. És ebből látszik, ebből a történetből, hogy a mi Istenünk az ennyire emberséges. Belemegy ebbe a látszólag gyermekek és értelmetlen vitába. De ítélet vasárnapján, Judika vasárnapján az Istennek egy másfajta arca villan fel ebben a történetben. Az Istennek olyan arca, amely nem pusztán dühből, indulatból akar ítélkezni. Nem az a célja, hogy elpusztítsa a világot, elpusztítsa a bűnösöket, hanem a bűnösök között is megkeres az igazakat. És kik azok az igazak? Mennyire fontosak számunkra és Ábrahám és az Isten számára az igaz ember. És jól tudta az Isten is, és jól tudta Ábrahám is, hogy itt nem tökéletes ember ideálokról van szó. Nem olyan embereket próbál keresni Ábrahám Sodomán belül, akik valóban valami emberi ideált teljesítenek ki, hanem olyan embereket, akik megélték, felfedezték az Isten igazságát. Mert minden ember csak úgy ott lehet igaz, ha az Isten igazsága van benne. Ha az Isten szava, a személyes találkozás az Istennel, ha valóban az a kapcsolat megvan az emberben, amelyet összeköt az Istennel, akkor valóban igaz emberek vagyunk. Fantasztikus módon alkudozik Ábrahám, amíg az 50 emberről eljutott 10-ig. És a zsidó kultúrkörben a 10 ember, azaz a 10 férfi az, aki egy zsinagógai közösséget megjelenít. A legkisebb szám, ahol kvázi Isten tiszteletet lehet tartani, az 10 zsidó férfi, igaz férfi. Nekünk is szól ma ez az ige, a mi keresztény közösségeinkhez is. Mennyiben vagyunk mi igazak? Mennyiben állhatnának meg a mi közösségeink az Isten előtt? Mennyiben, milyen környezet vesz minket körül, a mi közösségeinket? Olyan, mint Sodoma és Gomorra? Olyan elvadult környezet vesz bennünket körül, és miképpen tudunk mi megmaradni keresztényként, Isten követőként? Ábrahám 10 emberért könyörög, jelképesen a gyülekezeteinkért könyörög. És olyan számomra nem csak szimbolikusan kezdődik ez az ige úgy, hogy az Isten kíváncsi arra, hogy mi történik lent. Nem mintha nem tudná, de valóban részesedni akar, meg akarja ismerni a
Sodomán és Gomorrán élő emberek gondolatait, életvitelét, és az Isten lemegy oda, és mi tudjuk, hogy Jézus Krisztusban valóban lejött közénk az Isten, találkozott velünk, és meg akar menteni bennünket. Mert az Isten ítélete az a megmentésről szól. Az Isten ítélő szava arról szól, hogy mindnyájunkat meg akar menteni, mindnyájunkat fel akar emelni, mindnyájunkat ki akar emelni, meg akar menteni, mert fontosak vagyunk a számára. És azt gondolom, Judika vasárnapján egy olyan lelkületet akar számunkra adni az Isten, egy olyan mentalitást, olyan belső indulatot, amely megvolt Ábrahámban is, hogy legyen bizalma az Istennel vitatkozni. Legyen bizalma az Istennel, legyen kapcsolatunk az Istennel, hogy mi is bátran tudjuk ilyen természetesen az Istenhez viszonyulni. És mi is akarjuk megmenteni azokat, akik a védett falainkon kívül vannak. Amen. Miklós? Jesus Christus, Licht der Welt, mache hell, was dunkel ist, in mir und um mich herum. Hilf mir, so zu leben, dass ich doch zum Licht werden kann, wo Finsternis herrscht. Amen. Szeretettel hirdetem a gyülekezetnek alkalmainkat. Jövő héten és a szokott időben a jövő héten és a szokott időben tartunk Istentiszteletet, hívunk és szeretettel várunk mindenkit Istentiszteleti alkalmainkra. Reménység szerint jövő hónapban is a hónap 3. vasárnapján megtarthatjuk a közös magyar-német nyelvű Istentiszteletünket. Célunk természetesen az, hogy a kis paróki, kis német közösséget is bevonjuk, együtt tudjuk ünnepelni Isten szeretetét. Reménység szerint jövő héten az Istentisztelet után egy rövid presbiteri ülést tartanánk. A zárszámadás költségvetés lenne a témánk, ahogy szokott ez lenni. Ekkor van már csak igazából rá idő, azt gondolom, ez bőven rá tudjuk szánni, és ami is alkalmas idő, hogy a presbiter testvéreket jövő héten Istentisztelet után hívjuk és várjuk a közgyűlésre. Hirdetem a hétközi alkalmainkat, kedden minden kedden 6 órától tartjuk a gospel-kórus próbánkat, a zeneiskolában hívunk és várunk szeretettel mindenkit. Szerdán 10-től mama kör lesz, és hívjuk szeretettel anyukákat és a apukákat, gyermekeket szeretettel. Mivel szerda elindult a rajzkörünk, és a jelenlévők kérték, hogy legyen hetente, szerdán 5 órától rajzkörbe hívunk és várunk minden érdeklődőt, és pénteken pedig a fotókörülben hívjuk és várjuk az érdeklődőket szeretettel. Szombaton pedig Somogyvároson szokott családi kézüveg délutánra hívunk és várunk mindenkit. Más hirdetővaló nincs, jó szívvel köszönjük és fogadjuk a tanulmányokat.
Mindenható Isten, kérünk, add meg nekünk azt a kegyelmet, hogy egyszülött fiad megváltó szenvedésért elnyerjünk bűneink bocsánatát, és úgy életben járjunk az Úr Jézus Krisztus által. Áldunk téged, mennyei Atyánk, hogy nem ítélet, kározatra az emberiséget, hanem egyszülötteddel hárítottál minden bűnt, hogy egy halljon meg mindnyájunkért. Ébresz minket élő hitre, hogy többé nem önmagunknak, hanem neked éljünk az Úr Jézus Krisztus által, akinek nevében együtt így imádkozunk. Mi, Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kegyelmünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Ezek után feláll, fogadjuk Istenünk áldását. Az Úr áldja meg és őrizze meg téged. Az Úr világosítsa meg az ő arcát te rajtad és könyörüljön rajtad. Az Úr fordítsa az ő arcát te felé, és adjon néktek békességet. Eszter? Ámen. Helyünket elfoglalva a 200. szám énekedik.
Evangélius Egyházkerület püspöke, Általános Világszövetség elnök helyettese lesz közöttünk vendégünk, nagyon izgalmas előadással. Este 6 órától hívunk és várunk szeretettel mindenkit, és a szokásos tavaszi kirándulásokon is most már az időpontja megvan, a ballagások sok egyéb miatt. Május 18-án szombaton megyünk ismét kirándulni, most Csurgó és környékén nézzük meg azokat az ősi protestáns helyeket, amik talán eddig kiestek az érdeklődési körünkből. Ez egynapos kirándulás, szombaton reggel indulnánk, és korán érkezünk vissza. Szeretettel hívunk és várunk mindenkit. Azt kérném, aki szeretne jönni, vagy már most tudja, hogy eljönni, az kérem, azt jelezze felé. Szép vasárnapot kívánok mindenkinek, erős